Üdvözlök mindenkit itt ezen a mai estén. Én Planta Kivica vagyok, és hát egy olyan üzlettel találkoztam, amit úgy döntöttem, hogy 2 év után megszegem a fogadalmat, hogy nem fogok többé ilyen webkonfikat, meg ilyeneket tartani, mert nem szeretnék mások embereknek a döntésére hatni, de viszont ezzel a céggel tudom, hogy csak jót fogok tenni bárkinek, akinek szóltam. Úgyhogy nagyon jó céggel találkoztam. Nagyon remélem, hogy nem fogjátok megbánni, hogy ezt a szombat estét itt fogjátok tölteni velünk legalább egy óráig minimum, de lehet, hogy kicsit el fog húzódni a fordításom miatt. Nagyon örülök, hogy megismertem a 2 nagyszerű embert. A Bill Rowell, ő a cégnek a tulajdonosa, ő többszörös multimilliómos Ausztráliából jött és majd bemutatkozik, és itt van a Claudia, aki nagyon magas szintet ért ebbe az üzletbe, ő most per pillanat éppen Vietnámban van, és ő Platinum Ambassador ebbe az üzletbe. Tehát Bill, you can tell just a few words, and Claudia also can introduce herself. Bill, I cannot hear you. There was a technical issue, I was muted. Yes, I see that. Okay, I want to thank you, Avisa, for hosting the call this evening, and I want to welcome everyone from beautiful Hungary for joining us on tonight's webcast. Okay, Claudia? Well, also hello and welcome, and I'm really grateful to be here with you guys. I could understand 2 or 3 words of what you're saying in Hungarian. I'm trying, so igen, nem, köszönöm. Super. Super. That is what I know, and I'm looking forward to this presentation now, and I'm looking forward to help you in your success with this great business. Okay, thank you. Bill, you can start and I will translate. Okay. Okay, thank you, Avisa. Thank you, Claudia. Now, what I'll do is I'll make the presentation a little bit maybe shorter, Avisa, and people can ask questions at the end of the presentation. Tehát azt mondja, hogy ugye megpróbálja egy kicsit lerövidíteni ezt a bemutatót, hogy a végén azért tudjatok kérdezni, hogyha lesznek bárkinek valamilyen kétségei vagy kérdései. Okay, so my name is Bill Rowell. I'm actually Australian. I'm currently in Germany. I've been living in Europe for the last 12 years, 8 to 9 years in Frankfurt, Germany, and a couple of years in Zurich. Tehát ausztrál származású, de az utolsó 12 évben már itt van Európában, Németországban, Frankfurtban, és elég sokat ugye Zürichben, ahol a cég székhelye van. I founded the Swiss company in 2008 to provide members around the world with precious metals, Swiss certified gold and silver, and I'm also a licensed precious metals trader at the Dubai Multi-Commodity Center. Tehát ő ezt a céget 2008-ban hozta létre Svájcban, hogy tudjon az embereknek világszerte kiszállítani aranyat és ezüstöt, és ezzel egy időben Dubájba is megkapta a legmagasabb licencet, hogy ezt a munkát tudja végezni. Just a bit of brief history about myself and how this all started. Egy nagyon röviden csak elmond egy pár szót saját magára, és hogy kezdődött ez az egész. Okay, I was born in Melbourne, Australia, raised on a dairy farm, one of 8 children. Tehát született Ausztráliába, és egy farmon élt, ahol egy volt a 8 gyerek közül. My father was a farmer, and also he'd farm in the morning, be a motor mechanic for 8 to 9 hours during the day, then he'd farm at night. Tehát az apukája farmer volt, és 8-tól 9-ig viszont szerelő, tehát reggel dolgozott a farmon, délután a szerelőműhelyben, aztán este megint a farmon. So we were very fortunate. He worked hard to provide, obviously, his children with other opportunities. Tehát elég keményen dolgozott ahhoz, hogy nekik mindegyük meglegyen, mert azért 8 gyerekként Ausztráliában nem volt neki könnyű. And I'm sure many of you can relate to that regarding your parents and grandparents as well.
És azt mondja, feltételezi, hogy azért elég sokan köztetek is ugye ugyanúgy tudjátok ezt a saját szüleitekről, meg a nagyszülőkről. But in the late 1970s, he passed away suddenly, and this really changed my life. It changed the way I thought about life and my purpose. Hát 70-es évek végén sajnos eltávozott, tehát meghalt az apukája, és akkor változott meg neki a szemlélete az egész életről, és arról, hogy mit is keres itt ezen a világon. One thing's for sure, time does not wait for us, and I believe we are not here to be enslaved by a system. And therefore, as we move into 2017, I think it's always very good to reflect on 2016, what we've achieved, what changes we could actually make. Tehát azt mondja, mindig, amikor egy új évet kezdünk, mindig jó visszatérni a 2016-ra, és megnézni, hogy miket tudott elérni abban az évben. Az idő nem vár ránk, és emiatt tulajdonképpen azt mondja, hogy ő azt szeretné, hogyha ti is azt látnátok, amit ő ebben a rendszerben, ami úgy van kialakítva, hogy rabszolgává teszi az embert. One thing I realized in the early 1980s was that working hard is good. I was brought up on a farm, so I was raised with hard work ethics. Work hard for a fair day's pay. But I realized following that model doesn't lead you to financial independence. Igen, tehát az apukája keményen dolgozó ember volt, arra is tanította mindig, hogy keményen dolgozzon, és sajnos a 80-as évek végén neki rá kellett jönnie, hogy hiába dolgozik milyen keményen, pénzügyi függetlenséget sehogy nem tudja elérni. Many people on this call already know that working 40-50 hours a week for 40 years, retire on a 40%, if you can even retire on a 40% plan, some countries don't even offer pension plans still, is not a solution really to become financially independent. Tehát az a munka, amit állandóan működött, és hogy rakjon félre, meg hogy valamilyen próbált bármit, amit csinált, tehát egyszerűen nem működött azon a rendszerben, hogy ő tudja ezt elérni, hogy teljesen pénzügyileg független legyen. So I started playing with the numbers in my head in the early 1980s, and I realized working 50 hours a week for 40 years, I'm going to trade 100,000 hours of my life for a profession and be paid in a currency that's losing buying power. Tehát rájött ugye az a 80-as évek elején, ezen gondolkozott, és kicsit számokba rakta a dolgokat, hogy ő, ha 40 évig fog dolgozni, akkor tulajdonképpen 100 000 óráját ő át fogja váltani, tehát magyarul elkereskedi a saját életének a 100 000 óráját egy olyan pénznemre, ami egyfolytában veszíti tulajdonképpen a vásárló erejét. And the people who follow this, 95% of people who follow just this plan, there's nothing wrong with it, but you want to have more out of life, you need to do something different, because 95% of people who follow this plan do not retire financially independent. They retire dependent upon someone else helping them. Tehát igazából, ha valamit akarsz csinálni, hogy ne abba a rendszerbe hajszoljad be magadat, akkor valamit másféleképp kell csinálni, mint a többiek, mert akkor ugye nem fogod elérni azt, amit szeretnél, ezt a pénzügyi függetlenséget. We're living in a changing world. The world has unprecedented levels of debt. Tehát egy nagyon változó világban élünk, amelyben rengeteg az adósság az államoknak. For example, we speak quite a bit about the United States because it's the largest economy in the world. It's also the reserve currency of the world. In itself, the world has over $200 trillion in debt, and the US spends over $1.3 billion every day just to service that debt. Tehát mivel ugye az Egyesült Államok per pillanat még mindig a legnagyobb gazdasága a világon, és az amerikai dollár ugye úgymond pénz, amihez kötnek minden más pénzeket, tehát 233 trillió dollár az egész világ adóssága, és az Egyesült Államok csak napi szinten 430 milliárd dollárt költ arra, hogy ezeket a kamatokat kifizesse. For most people, debt is a bad thing. It enslaves them.
Tehát a hitel az tulajdonképpen mindenhol a Földön jelen van, és azt teszi az embereket tulajdonképpen rabszolgává. We live in a world today with many financial challenges, and I don't have to certainly emphasize that in your region as well. I'm sure the people are familiar with that. Tehát gondolom azt mondja, nem kell elmondani, hogy Magyarországon is egy nagyon gyorsan változó világban élünk, ahol egyfolytában a kormányok olyan döntéseket hoznak, ami nem igazán a mi érdekünket szolgálja. We're also living with an aging population where there's going to be less people paying taxes to actually provide for more people, and expanding group of people are retiring depending upon pensions and also, of course, retirement funds. So we're living in very financial challenges right now. Tehát nagyon nagy pénzügyi kihívások vannak mostan az embereknél, mert egy olyan generáció jön, ahol egyre több lesz a nyugdíjas, és egyre kevesebb az, aki fizeti befele az adót, úgyhogy az embereknek ezen el kell majd gondolkozni mindenféleképp. And this is why we formed Swissquote Global 2.0. In fact, Swissquote Global, our company, really has a heritage back to when the Swiss company was founded in 2008. But with the introduction of Bitcoin and cryptocurrency, we wanted to merge it together. Tehát a cégnek elég régi múltja van, tehát már 2007-ben jött létre, és 2008-ban alapították, de azért van odaírva, hogy 2.0, mert ugye ezekkel a kriptópénzeknek a megjelenésével most egy újabb korszak jön. So the first thing is, if you look over here, affiliate revenue, you can get paid daily, you can get paid weekly, you can get paid monthly, and those commissions can be, or Bitcoin mining payouts can be converted easily into gold and silver, which can be shipped to you. It can be actually converted into Bitcoin mining as well. Tehát, ahogy látjátok, hogyha valaki itt ennél a cégnél tagja, akkor minden jutalékot meg tudja kapni bitcoinba, amit naponta fizetnek, hetente a jutalékokat, havonta, és ezeket bármikor tudja átváltani, ha akarja, ugye aranyba vagy ezüstbe. I'm going to speak about the packages we have available a little bit later. Oké. Tehát beszélni fog a csomagokról is egy kicsit később. So here you're going to learn how to cash in from the cryptocurrency trend. Tehát megtanulunk azt, hogy hogy kell mai világban a kriptopénzekből elkapni a folyamatot. And I'm speaking about real cryptocurrency, a decentralized Bitcoin cryptocurrency. És ugye a bitcoinról beszél, ami egy decentralizált, tehát nincs kormány, meg semmi mögötte, bitcoinról fog beszélni. How to get paid daily. Tehát arról, hogy hogyan lehet, hogy naponta legyél kifizetve. How to get paid and accumulate Swiss certified gold and silver. Hogyan legyél kifizetve, meg hogy tudod akkumulálni, vagyis növelni a tartalékodat svájci certifikált arany és ezüst tömbökbe, vagy akár érmékbe. So essentially what we're doing is we're actually building up wealth preservation for you with the gold, silver and Bitcoin. Tehát amit ez a cég csinál, tulajdonképpen neked a jólétedet próbálja megtartani, felépíteni azzal, hogy megőrzi a pénzednek a vásárló erejét, aranya, ezüste és bitcoinnal. I believe in the 21st century we need to have multiple streams of income, multiple sources of income coming into us, not just one source of income like a primary job. Tehát biztos tapasztaltátok, hogy nagyon sok ember ma már nem csak egy jövedelemből tud megélni, tehát már több fajta jövedelemre kell, tehát és ő hisz abban, hogy a több fajta jövedelem az a módszer, amivel tudod ezt elérni. Because regardless of your financial situation, I know that you have dreams, that you have goals. Teljesen mindegy, hogy milyen a pénzügyi helyzeted most, azt tudom, hogy minden embernek vannak álmai, céljai. But depending upon the financial vehicle or vehicles that you choose, it will determine if you ever achieve your goals and the time frame required to do so. És nagyon fontos az, hogy milyen eszközt
fogsz használni arra, hogy, és az eszköz fogja eldönteni azt, hogy a te céljaidat, álmaidat el fogod tudni érni. I touch on this a little bit educational, but I like to touch on this because I want people to really understand what happens to the money. And I know that the Hungarian people, because of the history of their currency as well, probably already know this. But I know also that even Hungarian government's also promoting that the inflation is quite low. It's only 2% annually, etc. I believe that's not correct. But even at 2% inflation, your currency is going to lose 50% of its buying power in the next 35 years. Tehát itt egy kis oktatást szeretne csak tenni, de azt már tudja, hogy a magyarok a múltban már láttak 100 millió pengős pénzeket, meg az inflációt, és azt hiszem, hogy a Magyarországon van a rekord is a legnagyobb inflációnak, de ha csak számolunk egy 2%-os éves inflációval, amivel ugye a kormányok hazudnak nekünk, mi nagyon jól tudjuk, amikor bemegyünk a boltba, hogy mi mennyibe kerül, a pénzünk a következő 35 évben 50%-át fogja elveszteni a vásárlói erejének. In the next 35 years at 2%, you're going to lose another 50%, which means in your lifetime, you've traded 100,000 hours of your life working, you're going to lose 75% of your buying power from your currency. Tehát a következő 30 évben mi fog történni, ugyanúgy el fogod veszíteni az újabb 50%-ot, annak az 50%-nak, tehát, hogy egy olyan személy, aki 70 éves, ő neki már 75%-át elvesztette a pénz a vásárló erejének, tehát annak a munkájának, a 100 000 órának, amit tulajdonképpen dolgozott pénzért. This system keeps us enslaved, and this chart here is based on the US dollar reporting on inflation up until post-1980, showing around 2%. Tehát ez a grafikon pontosan mutatja ugyanúgy az amerikai kormány 1980-tól, hogy ott is mi történt a pénznek, vagyis a dollárnak a vásárló erejével. Tehát ugyanúgy elvesztette a vásárló erejét. Now, 15% inflation may seem high, but I remember very clearly in Melbourne, Australia in 1989, 1990, 91, 92, I owned my second hotel, and the interest rate at that time, the overdraft rate was 21.5%. So inflation was very high then too. Tehát azokban az években nagyon magas volt az infláció, tehát a 80-as években, azt mondja, hogy azért emlékszik, mert akkor volt a második szállodája, amit megcsinált, tehát, és az adókat, amiket akkor kellett fizetni, meg a bankba, amikor ment, akkor jó meg kellett gondolni, mert Ausztráliában 21,valahány% volt. And this particular chart here, it shows there's two calculations. Before 1980, the US calculated inflation with the cost of food items and the cost of energy items. Post 1980, they actually removed it, and that's why you see 2% now. But if you calculate it the way it was done before 1980, you see the real cost of inflation up around 8 or 9%, even for the US dollar. Tehát, hogy lássátok a turpisságot a kormányoknak, tehát a kormány a 91-es évek elején nem adta hozzá az inflációhoz többet a ételnek, a energiának és a másik költségeknek, ugye, amit az mindennapi embert érint, és így tulajdonképpen mondják nekünk, ugye, hogy így 1-2% a költség, de hogyha folytatjuk ezt a kiszámítást, mert van ugye egy amerikai oldal, ahol ezt csinálják, akkor igazából 7-8%-ra jön ki ez az infláció, még most is. This raises two specific things for me and for you. Ez számodra és az ő számára is két nagyon fontos információt jelent. The first thing is you can't always believe what you actually read. Tehát nem mindig hiheted el azt, amit olvasol. And the second point is at 8 to 9% inflation, the US dollar is going to lose over half of its buying power in the next 8 to 10 years. Ami azt jelenti, hogy az előző ugye, számokból az derült ki, hogy 35 év alatt 50%-ot, tehát nem 35, hanem 10 év alatt fogja elveszteni ezt az 50%-ot.
we only have to look at the euro, the same thing that's happened to the euro the last 10 years. I purchased a brand new 5 Series BMW back in 1999 in Germany. It was 65 or 60,000 Deutschmarks, 30,000 euros. Today the car is well over 60,000 euros for a basic model. That's double the cost. Tehát ez bizonyítja azt is, hogy az eurónál is a helyzet ugyanaz. Ő 1999-ben vett egy vadonatúj BMW-t ugye Németországba, akkor az 60 000 német márka volt, ami ugye 30 000 euró. Ma az az autó ugyanúgy 60 000 euróba kerül, tehát ez is igaz. And when we understand that the system is designed to transfer wealth away from you back to the system, it means we have to make massive action, and maybe you'd like to translate that briefly, Avisa. Yes, tehát azt mondja, hogy a rendszer az úgy van fölépítve, hogy tulajdonképpen a jólétet, tehát a vagyont, az eltávolítja tőlünk igazából, hogy ne tudjunk hozzáférni, és nem azt teszi, hogy hozzáférjünk. So your currency, every currency that exists right now, whatever you have in your wallet, whatever you have in your bank account savings, is going to lose more than half of its buying power in the next 8 to 10 years, which means you and I have to double our income, more than double our income, just to be able to keep up with what's happening to our currencies. Tehát, hogy ezt egy kicsit jobban átvegyétek az értékét ennek az információnak, tehát ahhoz, hogyha per pillanat bármilyen pénzed van a zsebedbe vagy a bankszámládon, 10 év múlva, ugye az el fogja veszíteni a fele értékét, tehát hogy 8 és 10 év alatt, az azt jelenti, hogy neked most a mostani fizetésedet meg kell legalább dupláznod, csak hogy ugyanott tartsál, ahol most vagy. I'll give you a brief summary how I got engaged into gold and silver. Hát itt gyorsan megmutatja azt, hogy hogyan lehet bemenni, vagyis hogyan lett ő ennek az üzletnek a vezetője. Vagyis From 1986 to 2005, I purchased and owned 4, let's say, small hotel operations in Australia. Melbourne, Australia. Egész a 80-as évektől 2005-ig 4 szállodája volt Ausztráliába, és ezeket működtette. In 2003, I went to Zurich, Switzerland to invest into an international energy fund. Tehát Svájcba ment 2003-ba, hogy egy nemzetközi energia alapba befektessen. When I went into the Grant Thornton accountant's office in Zurich, Philip Judge, the bullion banker, asked me what money was. A Philip Judge, aki akkor annak a banknak az igazgatója volt, és ő benn volt az irodájában, akkor megkérdezte tőle, hogy mi is az a pénz. And of course, we understand it's a medium of exchange, it's a unit of account, but he started to speak about a store of value, and being an Australian who had not experienced really financial high inflation, not to the levels of Europe and maybe Latin America, I did not quite understand what he was speaking about. És tulajdonképpen rájött, hogy hát igazából nem tudott neki válaszolni, tehát tudta azt, hogy az egy médium, tehát exchange, tehát egy csere kereskedelemnél jön létre, az emberek adják egymásnak, és akkor azt mondta neki, hogy nagyon fontos, hogy az egy tehát a értéknek a tartaléka. And he said to me, throughout history, rulers of empires, royalty, and the financial elite have always put a part of their wealth, may only be, at that time he said 3 to 5%, into physical gold. És akkor azt mondta neki, hogy tudnod kell, hogy az összes nagy birodalomban, még egészen visszamenőleg Rómáig, a nagy családok és a nagy királyok nem véletlen tartották az ő trezorjaikba a értéket aranyban. 1 ounce of gold would actually clothe the person who would buy a toga and a pair of leather sandals during Roman times. Tehát a római időben, hogyha volt egy uncia aranyad, tehát az 30 gram, az tulajdonképpen tudott neked venni egy cipőt, meg egy tógát abban az időben. 100 years ago, an ounce of gold would also clothe a person in 3-piece suit, shirt and tie, and leather shoes. Tehát 100 évvel ezelőtt ugyanúgy egy ilyen uncia arany, ami akkoriban $20 ért Amerikába,
ugyanúgy tudott neked egy pár cipőt és egy nagyon jó öltönyt megvásárolni. And so would $20 because $20 would buy you 1 ounce of gold, and it'd also be able to clothe you. Tehát, ahogy mondtam, ugye egy kicsit előre mentem, mert már hallgattam többször a prezentációt. Okay, you can go. Finish or next one? Yes, you can go. No, not finish, just tell the next. Oh, okay. And of course, Okay. his next question to me was, here we are in Zurich, what could you do with this $20 today? And I joked with him that we couldn't do much. We just came from having some coffee and cake downtown Zurich, and that cost nearly $20. Tehát, és ott voltak ugye egy kávézóban, és megkérdezte, hogy azzal $20 most mit tudsz itt fizetni. Hát körülbelül röhögtek, mert azt a kávét, azt a cappuccinót, amit ott megittek, talán azt tudták kifizetni. But the same ounce of gold then, as it would today, as it would in Roman times, would still be able to exchange to any currency in the world and still be able to buy you, of course, a good 3-piece suit, shirt and tie and leather shoes. Viszont, hogyha lenne egy unci aranyad most is a pénztárcádban, tehát hogyha bárhol vagy a világon, mivel nagyon likvid a pénz, tehát az arany ugye nagyon likvid, bárhol el lehet adni bármilyen pénznembe, az ma is ugye egy unci arany $1200 körül, tehát azért nagyon szép ruhát tudná ma is venni. Silver is also the people's money for 5,000 years, and silver in the 1920s was priced at 67 cents, and 67 cents will get you a very good meal then. And today, 67 cents does not give you very much at all, but the same ounce of silver, even in Budapest, will still give you a very, very, very good meal when exchanged to the local currency. Tehát 1920-asban, tehát az ezüst is ugyanúgy az arany mellett 5000 éve már fizetőeszköz, és 1920-ban egy uncia ezüst, tehát 67 cent volt, és akkor lehetett érte nagyon jót kajálni étterembe. Ma 67 centén még egy kávét se kapná, de viszont, hogyha Budapestben is lenne egy uncia ezüst érmét, az beváltanád, azt ma is bármilyen étterembe elmenni, nagyon szépen jól tudnál lakni érte. Throughout the world, they quite often use indexes, even Starbucks, to compare pricing, purchasing power. And maybe you'd like to explain this one, Visa, just briefly and quickly. Okay. Tehát az a lényeg, hogy a 2000-es években egy Starbucksban egy kávé $1 volt, ugye egy csésze kávé, és azért a 9 g aranyért lehetett volna kapni 9 kávét. Tehát akkor vissza 2000-ben, amikor az aranynak az ára $279 volt. 2016-ban már a Starbucksban egy kávé fölment $1-ról $4, az arany az meg 1250, és az meg már 40 gram, tehát dollárban ugye 40 gram arany, ami ugyanúgy meg tudja vásárolni a 9 csésze kávét. But I know that you people in Hungary understand gold anyway. All of the gold is actually refined at the Argol Horizon refinery in Switzerland, a London Bullion Market accredited refiner, also an accredited refiner to certify other producers. Tehát a cégnek olyan certifikátuma van és szerződése a Heraeus Golddal, ami a legjobb, tehát egyik világ legelismertebb arany tömböket öntő cég, meg érméket öntő cég, és nekik olyan szerződésük van, hogy nagykereskedelmi áron tudják ugyanúgy ezt továbbadni. And as you expect from a Swiss company, but Argol Horizon, the refiner, everything's certified to the highest London Bullion Market standards. Tehát ez a cég, mint svájci cég, a legmagasabb standardokat ugye fenntartja, ami a londoni arany tőzsdéhoz van kötve, és ahhoz az árakhoz. I don't get to handle your gold. It's all handled by the refinery and also a London Bullion Market storage facility. Tehát nem ő a saját kezűleg kezeli a tagoknak az aranyát, hanem van nekik egy trezor tárolóhely, és a londoni tőzsde által kibocsátott ugye árak mindig azok, ami meghatározzák az értékét. So we can ship it to you, or we can physically store it for you, or you can also do sellback as well.
Tehát három lehetőséged van, vagy vissza eladod a cégnek, és utána megkapod érte a pénzt, kiszállítani tudják mind a 240 országban a világon FedEx-el, és a harmadik lehetőség meg, hogy tárolhatod önálluk, két ilyen tárolóhelyük van Dubájban, meg Zürichben. I know that all of you here are here for a reason, and I believe as a gold, if you're a gold person, silver person, or even a Bitcoin person, you're a different thinker. You are contrarian in that sense. You can read that. Tudja, hogy akik ti ma este itt hallgatjátok ezt a konferenciát, tehát mindannyian szembe mentek tulajdonképpen a széllel, vagyis ugye mivel a legtöbb ember gondolkozik, mert ugyanígy van azokkal is, akik ugye az arany és az ezüst üzletben vannak, vagy a legújabban, ugye, akik a bitcoint elkezdték bányászni, tehát mi vagyunk a másképp gondolkodó emberek. And as this quote says here from Ralph Waldo Emerson, the desire for gold is not for gold, it's for freedom. In your region of the world, gold has also been for freedom. I believe Bitcoin is the same thing. Tehát ugye a Amazon kijelentette akkor, hogy az aranyat nem azért veszik az emberek, hogy maga az arany miatt, hanem azért, mert szabadságot ad, és nagyon sok előnyt. És ő hiszi azt, hogy a bitcoin az ugyan ezekkel a tulajdonságokkal bír. We see large institutions accepting Bitcoin. We see here, Bank of America diversifies part of their portfolio into Bitcoin. This is very significant that a US bank recognizes Bitcoin. Tehát itt bírjátok látni, ez egy január 9-én nagyon friss hír. Maga a Bank of America elkezdte a portfólióba betenni nagy részben a bitcoint, tehát el kell fogadni, hogy nagyon nagy változások előtt van a pénzügyi világ. We saw in Switzerland last December that the Swiss government authorized a pilot scheme that is Bitcoin ATMs available at Swiss railway stations. Tehát a svájci kormány már az összes svájci vasútállomásoknál kihelyezett automatákat, ahol bitcoint lehet átváltani pénzé. So this trend is at its beginning, but it's expanding. Tehát ez egy olyan trend, ami most kezdődött igazából, de nagyon nagy növekedés előtt van. Maybe you want to touch on this a little bit, Avisa. You understand this slide? Yes. Tehát azt mondja, hogy a mai világban a bitcoin az tulajdonképpen ugyanolyan, mint az arany. Tehát, hogyha te aranyat akarsz bányászni, ugyanúgy eszközök kellenek, ugyanúgy meg kell venned tehát magát a helyet, ahol bányászni akarod, ki kell fizetni a munkásokat, tehát költségei vannak. A bitcoinnál ez ugyanúgy van, tehát ugyanúgy meg kell vásárolni egy helyet, rengeteg számítógépet kell venni, energiát, tehát elektromos áramot fizetni, hűtési költségeket, programozást, tehát szinte ugyanaz, tehát hogyha egy aranybányának a költségei felülmúlják az árát, ami a világpiaci áron van, akkor a bánya tehát nem gazdaságos, bezárhatja ugye a kapuit. Tehát bitcoinnál is van egy ugyanilyen kiszámítás, tehát megvan az, hogy a bitcoin ára per pillanat $500, és $500 az az ár, ami fölött, hogyha a bitcoin tartózkodik, akkor mindenkinek, ezeknek a nagyobb inkább cégeknek megéri ugye a bitcoin bányászni. Okay, Bill, I will do that also. You don't need, you know. Okay. Mm-hmm. Oké, itt látjátok, ugye több milliárdost is már megkérdezték a bitcoinról, Google-nek az elnöke, tehát a Bill Gates, meg a stb. Tehát nagyon sok milliárdos. Nekem a Bill elmondta, hogy személyesen nagyon sok találkozón, ahol ilyen milliárdosokkal találkozott, nagyon sokat beszélnek a bitcoinról, tehát szinte, ha üzletről szól a történet, akkor a bitcoin az kihagyhatatlan ezekből a beszélgetésekből, és nagyon sok nagy cég tulajdonképpen már elfogadja a bitcoint, ugyanúgy a Swiss Gold Global, ott is, tehát itt is lehet termékeket, mindent lehet már bitcoinnal fizetni. Nagyon sok, ugye, tehát több mint 150 000 üzlet Amerikában használja a
bitcoint már több mint 750 000 weboldal, vagy bolt, vagy bármi, tehát napi szinten azt mondják, hogy Japánban már 4000 újabb cég csatlakozik, Japánban már a költségeket, tehát ezeket a áram, meg a villanyszolgáltatásokat már lehet bitcoinba fizetni. Okay? Okay, you can go through these points here quickly too if you like. Okay. Tehát a millió dolláros kérdés az, hogy mit jelent mint számodra. Tehát a lényeg az, hogy diversifikáljad a fizikai aranyat és ezüstöt a 21. századba, és a digitális pénz. Tehát az azt jelenti, hogy muszáj, hogy legyen napi bevételed, globális likviditás, tehát az, hogy bárhol vagy a világon, tehát te bitcoinnal ugyanúgy bárhol tudsz fizetni, ma már vannak ugye cégek, ami erre szakosodtak, szapókártyát van, akkor szapóra tudod a pénzedet betenni, és vagy bitcoinodat az hozzá van rendelve a bitcoin számládhoz, és simán bárhol a világból, ahol a bankkártyát elfogadják, te fizetni tudsz rendelni szállodát, bármit. Tehát nagyon fontos ugyanúgy, hogy fölépítsed, és megtartsad ezt a vagyont, a svájci certifikátumos arannyal és ezüsttel, hogy legyél kifizetve, és tudjál takarékoskodni ugyanúgy svájci arannyal és ezüstbe, meg bitcoinba. A trend az nagyon tökéletes per pillanat, mert egy nagyon növekvő piac előtt vagyunk, és ehhez meg szükséged van stratégiai partnereket, tehát ennyi. A diversifikáció, ugye, ami magyar szóba a többszerűség, vagy én nem is tudom, hogy jól mondtam-e, lehet, hogy mások jobban fogják ezt értelmezni. A lényege az, hogy nem mindent egy kosárba tegyél, tehát legyen több fajta bevételed és több fajta befektetésed. A történelem az megmutatta, hogy igazából az internet még 95-ben összesen 16 millió felhasználója volt, és ha megnézzük, ez mára, akkor még csak 0,4%-a a világ populációnak rendelkezett internet kapcsolatban, ma már ez elérte ugye a felét, tehát 3,5 milliárd ember. Itt egy olyan grafikont mutat a Bill, hogy per pillanat már több mint 10 millió bitcoin számla van, ami azért elképesztő, mivel 16 millió bitcoin van, amit eddig kibányáztak, tehát összesen 21 millió darab létezik, amit majd összesen ki fognak bányászni. Tehát egy nagyon jó trend van, ami emelkedő, és többi valószínű, ugye ezt lehet elérni. Na most a lényege az egésznek, hogy a bitcoin az 100 millió szatosi, vagy 10 millió, most nem akarom sokszor azt gondolom, hogy 10 millió, de utána meg rájövök, amikor elkezdem számolni én is a nullákat, hogy lehet, hogy 100 millió, de az a lényeg, hogy bőven lesz helye, hogy a jövőbe mindenki tudjon hozzáférni. Okay, Bill, you can start with the packages. Okay, so there's multiple ways that you can be involved or get engaged with Swiss Gold Global. The first way, if you want to do your research and have a look around who we are and what we are, is the free account. You would contact the person that introduced you to Swiss Gold Global, and you'd actually sign up for a free account on their website. Tehát, hogyha először csak szét akarnál megnézni, hogy mi is ez a cég, kik is vagyunk, akkor azt mondja simán a személy, aki meghívott erre a találkozóra, megadja a linket, be tudsz regisztrálni ingyenesen, és azokat tehát termékeket tudod vásárolni a cégbe, ami vannak, tehát az arany és az ezüst, és ezt tudnotok kell, hogy tehát nagy kereskedelmi áron adja. A iroda saját maga az fizikai, tehát kiszállítást biztosít az aranynak, meg tudod vásárolni bármennyi pénzért a bitcoin bányászatot, $30 mértékegységekben van egy akció, ami a 15 terahashnél van, az $1950, ez egy 15%-os kedvezmény, és hogyha te tulajdonképpen tagja vagy, aki már építi a hálózatot,
és behozol egy ilyen free tagot, akkor tulajdonképpen az aranyra 1%-ot kapsz, és a bitcoinra még 5%-ot, és azt az 5%-ot nem pénzbe kapod, hanem azzal megemelik a te bitcoin bányászatodnak a mennyiségét. Okay, good. Okay, Visa, the second package, if you want to become an affiliate, it's important to become an affiliate if you want to earn commissions, meaning that you can sign up free accounts, you can refer the business to other people, and whatever they purchase, you're going to earn a commission. So maybe you'd like to go through each one of these points, Visa, because you do know it. Okay, I know that. You can put there. Tehát a legkisebb csomag, ami már tulajdonképpen rendelkezel egy ajánlói linkkel, az egy ezüst csomag, ami $249, és ebbe a $249-ba tehát tulajdonképpen kapsz egy $50, egy 999-es finomítású ugye, svájci Helios Gold arany és ezüstöt, kapsz a tagdíjból 25% ezüstöt, és ugyanúgy ugye nagykereskedelmi áron, és még kapsz ebbe a csomagban 200 gigahash per szekundum bitcoin bányászatot, ami neked napi szinten visszahozza a pénzeket, tehát és a $600 bitcoin árat nézve, amikor ugye ezt még csinálták, akkor $600 volt, most 800, azt hiszem néztem pont egy fél órája, 820 vagy 830 per pillanat a bitcoin, tehát az azt jelenti, hogy nem 4%, hanem több valószínűleg már 5 vagy 6 százalékát visszaadja ugye az egész csomagnak az árát, csak a bitcoin bányászat per év. Tehát ha te egy ilyen ezüsttag vagy, és behozol egy ugyanilyen ezüst tagot, tehát aki $249 csomaggal bejön az üzletbe, akkor van egy fast track bónusz, ez $55, és van egy $15 unilevel, tehát a bónusz, ez $70, és kapni fogsz 50 gigahash per szekundum plusz bányászatot. Tehát ezek olyan pénzek, olyan jutalékok, amivel neked növelik állandóan a napi bevételedet. És ez az, ami engemet is nagyon megfogott, hogy ezek napi szinten fogják növelni a jövedelmemet. Ugye a felső pénzekből meg úgy szintén tudok vásárolni, belül az irodába gift certifikátumokat használunk, tudok újabb bányászatot vásárolni. Ha te nem akarod megtartani az $50 ezüst aranyat, ugyanúgy másnap eladhatod, és ugyanúgy, ha te csak bitcoint akarsz bányászni, akkor tudsz ugyanúgy vásárolni. Tehát ha behozol ezzel a csomaggal ugyanúgy csak egy tagot, egy free tagot, aki csak bányászatot akar venni, vagy netán aranyat vagy ezüstbe akarja megtartani ugye a vásárlói erejét a pénznek, és minden hónapban csak 25 vagy $50 vásárol ilyen aranyat, akkor te ugye azt aranyba fogod megkapni, meg ezüstbe, tehát 1%-ban, ha az ügyfeled ennyit vásárol, vagyis ugye aranyat vagy ezüstöt vásárol, és 5%-ot arra, hogyha a bitcoint, tehát vásárol. Tehát azzal megint meg fog növelkedni a te napi bevételed. Okay. Okay, now did you emphasize the point regarding, we may address the lifetime mining contract on the question time, if you like, Visa? Okay, yes, you can do that. Do that and I will translate. You do that now? You can do that. You okay. Just tell English and I will translate. Okay. Now, the Bitcoin mining contracts that we actually receive are lifetime mining contracts, which means there's no maturity date. Tehát a bitcoin bányászat nálunk a cégnél, ezek életre szólóak, tehát nincsen lejárati dátum. However, there is still a risk associated with them. De minden esetre el kell mondania, hogy ugye a rizikó az itt van, tehát jelen van. Just like mining gold, if the gold price dropped down below the production cost, it would not be profitable for the miners, the mining companies, to mine gold, and the gold mines might close. Tehát ugyanúgy, ahogy az előbb is említettem, hogy ha az arany ár olyan árra lecsökken, hogy már a költségek ugye a bányászatnak nem érik meg, akkor a bánya az be kell, hogy zárjon. And with the lifetime mining contracts, these mining farms that we've engaged one of the top tier mining farms in the world, a German company. We've been to their office in Munich. They inform us that if the Bitcoin price dropped below $500 for a period of maybe 20 days or more, it could void the Bitcoin mining contract because it was not profitable for them. They can't pay out because the operations cost more
than the actual production, or because of the Bitcoin price. Tehát ők szerződtek a világ top bányász cégével, akinek az irodái Münchenben vannak, és készítettek is most a múlt héten egy videót annak a cégnek az igazgatójával, ami majd a weboldalunkon elérhető lesz a jövő héten, és ott elmagyarázták nekik, hogy tulajdonképpen per pillanat, ha a bitcoin ár leesne $500 alá, és 20 napig, vagy annál tovább, ott is maradna $500 alatt, akkor ez a szerződés megbomlik. Tehát ez a rizikó fennáll. Yeah. Okay. Also, just on the sellback fees, if people wish to sell back their gold or silver, we don't take any fees for that. Whatever the London bullion market price is, that is the price that you will get, and the money will be back in your nominated account within 3 to 5 working days. Tehát azt is tudnotok kell, és ez is fantasztikus, én már 9 éve be vagyok vonva az arany és az ilyen tranzakciókba, mert amikor eladtam az ingatlanomat, akkor én aranyat vásároltam. A lényeg az, hogy ez a cég nem számol föl semmilyen költséget, tehát amikor neked ott van a számládon, ott van, vagy a trezorban ott van a te aranyad, vagy az ezüstöd, akkor a londoni árat, amit látsz, aznap ott a tőzsdén, és bent ugye az oldalon is, de ha eladod, akkor semmilyen burkolt költség nincsen. Azt az árat megkapod, és 3 nap múlva a számládon. Okay, this here is an example of the daily hash rate this person has accumulated through commissions, and also what they purchased, a total of 23.345 terahash, and based on what terahash they had, that was the payout that they were receiving at that time. I don't know the exact date when this one is. Of course, Bitcoin price goes up and down, but it gives people the idea that you build your terahash, you can buy it, but you can also earn more when you refer people, which increases your daily payout. This is only after 55 days, so it's quite a significant, for the amount of money invested, it's quite a significant return over a year the person will get. Tehát ez egy példa arra, hogy ugye november 5-én kötötték a szerződést, és akkor indult el a cégnél a bitcoin bányászat. Tehát ez egy példa arra, hogy az ember, aki ezt megcsinálta, ugye ő 15 terahest vásárolt, egy ilyen $1950, és utána behozott egy pár ügyfelet, és egyfajtában növekedett neki ugye a terahash per szekundum. Ez a dátum, ez lehet, hogy pont akkor ott a új év utáni dátum, mert akkor volt 1000 fölött ugye a bitcoin. Ott látjátok ugye, hogy az napin, ő tulajdonképpen már napi szinten $12 keresett. Tehát ez Magyarországon $360-370, amit szerintem egy minimál bérnek megfelel. Képzeljétek el, mit számítana egy családnak, akinek 50, 60, 70, 80, 100 ezer forintos hitele van, ő már ki tudná váltani egy ilyenne a saját hitelét, és a hitele ingyen lenne. Tehát ez is a célja amúgy a Billnek, hogy a sok kis embernek tudjon segíteni abba, hogy a mindennapi problémáikat, meg a hitelekből, meg ebből a mókuskerékből ki tudjanak szállni. Okay, Bill. Okay, this is the first of the annual packages. Maybe you'd like to go through that one, please, Avisa. Okay. Tehát ez az első olyan csomag, ami ugye, tehát az előzőben, az ezüstben, ott a zárban, amit mondtam, benne volt ugye a bányászat, az arany, ezüst $50, és volt havidíj, tehát az első havidíj, és onnantól kezdve minden hónapban $50 havidíj, további havidíj, hogyha te tovább ugye akarod az üzletet ajánlani a másoknak, abban az $50-ban mindig 25%-ot megkapod ezüstbe, tehát az nem kidobott pénz. Cég további 85%-ig kifizeti a jutalékokat abból az $50-ból, és csak a $7,5 az, ami ugye marad magának a cégnek. Tehát ez az első olyan csomag, ami, ha megnézzük, azt mondják, ugye a legjobb vásárlás, mert ez tartalmazza az egész éves tagdíjat, ugye ami $600, ez tartalmaz $150 aranyat és ezüstöt, amit ugyanúgy, ha másnap akarod, akkor eladhatod a belső irodádba, én egy ilyen csomaggal indultam, és ad neked egy 500 gigahash per szekundum bányászatot, ami tulajdonképpen egy $75 megfelelő bányászat. Ugyanúgy naponta ugye kifizetés, és ez a bitcoin, csak ez a bitcoin bányászat ugyanúgy a $600 számítva egy éven belül, tehát hogyha ugye most nézzük, hogy magasabb a bitcoin ára,
ez egy olyan 7%-ot körülbelül visszaad az egész csomagodnak az árának egy év alatt. Tehát azon felül, hogy ott van neked ugye az arany, és ha egy ugyanilyen tagot behoztál, akkor $145 az, amit a jutalékban megkap, tehát ugyanúgy az $55 fast track bónusz, és a Unileverben megy a 90. Ha egy ilyen tagot behoz valaki, akkor az ő bitcoin bányászata az 100 gigahash per szekundummal növekszik, és ugyanúgy ugye, hogyha free tagot hoz, akkor az mindig ugyanaz, tehát 1% az arany ezüstre, és 5% a bitcoin bányászatra. Oké, Bill. Okay, let's go to the ambassador package, Visa. Igen, tehát ahhoz, hogy tehát ennél a cégnél 46 oldalas a kompenzációs terve, most már ugye átnéztem az egészet, és most már nagyjából látom a lehetőségeket. Ahhoz, hogyha valaki már ugye nagyobb csapatot épített, akkor már eléri egy bizonyos szintet, amit úgy hívnak, hogy a ambassador szint. Tehát ottan kötelező ezt az első csomagot megvenni. Az nem jelenti azt, hogy minden évben kell majd ezt a $3000 csomagot vásárolni. Tehát ez magyarul $3000. Ez a $3000 tartalmaz $800 aranyat és ezüstöt, tartalmaz 5 gigahash, tehát 5 terahash, bocsánat, 5000 gigahash, ugye bitcoin bányászat, aminek ugye magának az értéke tulajdonképpen $450. Ugyanúgy, ha azt nézzük, hogy az a 400, tehát ez az 5 terahash per szekundum bányászat, az már ennél a csomagnál tulajdonképpen egy év alatt, tehát ez a 25 már ugyanúgy nem igaz, tehát már 30 fölött van ez a százalék, tehát a $3000-nak a több mint 30%-át vissza tudja hozni egy év alatt csak ez a bányászat. És akkor nem is számoltuk bele azt, hogy van még $800 bitcoinod, azt se számoltuk bele, hogy ugye bírod kamatos kamattal ezt a bányászatot ugye visszaforgatni, és még jobban növelni. Tehát én úgy érzem, hogy ez egy fantasztikus lehetőség. Ebbe a csomagba, hogyha behozol egy ilyen tagot, akkor a gyors pénz, amit kapsz, az $390, ebből $300 a gyors bónusz, és $90 a Unilever. Kapsz 1 terahashnyi bitcoin bányászatot, aminek magának az értéke $150. Tehát nem az, hogy megkapod a $150, és akkor elmegyek és elköltöm, hanem kapok egy olyan $150, ami lehet, hogy $15,000 fog érni pár éven belül, mert ugye örökös bányászati jogot ad, tehát ha 10 évig fogják bányászni a bitcoint, neked ez a $150 végig fogja hozni ugyanúgy minden nap ugye a saját pici kis részleteket. És ott van ugye a Qualify for Ambassador, tehát ahhoz már kvalifikáltad magadat tulajdonképpen az összes jutalékra, ami létezik a cégnél, egészen a 10. szintig elmehetsz, ami a Platina Ambassador, és ez egyetlen egyszer kell megvásárolni, tehát amikor letelik az egy év, akkor ugyanúgy vagy átállsz arra, hogy az $50 havidíjakat fizeted, vagy egyszerre is be lehet fizetni, ami $600, tehát van egy ilyen lehetőség is, és akkor a következő egy évig is nyugodt vagy. Oké? Now to the $5,000 platinum annual package, Visa. Itt ugye a legnagyobb csomag per pillanat, tehát ez a csomag tartalmaz, már látjátok, ez egy $5000 csomag, ez $1200 tartalmaz aranyat, ezüstöt, és nézzétek, 3-szor több bányászati erőt, ami már ugye itt látszik is, hogy a 28, ez már szerintem 35 jóval fölötte van, tehát ez azt jelenti, hogy ugyanúgy az $5000 egy év alatt, hogyha az ár a bitcoinnak sem erre nem mozdul, még akkor is ugye már csak ez ki tudja bányászni ugye annak a több mint 35%-ának az értékét, és még ott van ugye az $1200 arany, nem tudom, tudjátok-e, de mindenki azt mondja, a gazdasági szakértők és az arannyal foglalkozó emberek, hogy az arany is könnyen lehet, hogy az év végére elérheti a $2000 és a $3000 is, és tehát azzal is ugye, ugyanúgy akkor nyersz, mert akkor egyre többet ér. Ha egy ilyen tagot hozol, akkor $590 a jutalék, amiből 500 ugye a fast track bonus, ugyanúgy 90 a Unilever, és ha egy ilyen tagot hozol, tegnap tartotta egyik indiai nagy ember ebben az üzletben bemutatót, és ezt most gyorsan ide beteszem. Tehát azt mondta, hogy ha behozol 100 ilyen embert, tudom, nem egy egyszerű történet, de ha behozol 100 ilyen embert, akkor 300 terahash per szekundum bányászatod lesz saját magadnak, ami per pillanat is több mint $150 bitcoin bányászatot jelent naponta.
Tehát ha valaki be akarja lőni ezt a célt, akkor ezt is be lehet lőni, biztos meg lehet csinálni, semmi sem lehetetlen. Ugyanúgy ugye jár itt is a tagságba egy éves tagság, és ha hozó ügyfeleket, akkor 1% az aranyra, meg az ezüstre, és 5% ugyanúgy a bányászatra. Még egyértelmű, ez a csomag is kvalifikál arra, hogy mindenfajta jutalékot megkapják. Okay, just I'll point a couple of things out too of this. So these commissions that people earn will be paid into the e-wallet. Those commissions can be easily, without any fees associated, any merchant fees associated, can be used to buy more Bitcoin mining, can be used to buy precious metals, or they can be paid out to them as well. Tehát azt tudnotok kell, hogy fenomenális az oldal, tehát ugye, mivel most már 2 hete be vagyok vonva az üzletbe, van egy rész, ahol aranyad van egy rész, ahol ugye kapod a bitcoint. A bitcoint úgy kell tudnotok, hogy ezt egyenesen kapod a blockchain, vagy a Xapo, vagy a bármelyik számlát, amit megadsz, az egyenesen oda megy, tehát a cég soha nem tartja vissza. A jutalékokat viszont egy fenomenális módon, ugye az irodán belül lehet bármikor venni újabb bányászatot, ugyanúgy aranyat vagy ezüstöt, tehát mindenre lehetőség van, és soha nem számol föl a cég semmilyen költséget ezekre. Okay, we've also launched a new package tonight. It's the $3,000. All of this is a miner package, so it's going to give you only hash power. It's not going to give you any gold or silver. So ez most egy tagnak biztosan tudom, hogy nagyon tetszeni fog, aki itt ül a terembe. Ma estétől indul egy új csomag, ami nem fog tartalmazni aranyat és ezüstöt magában. Ez egy 3000-es csomag. Ez összes, ugye az egész pénz, ami benne lesz a csomagban, ugyanúgy az éves tagdíj, tehát ugyanúgy meg fogja kapni az összes azokat a privilégiumokat, amiket kap a legmagasabb csomag, és ambasszádor ugye bónuszokat ugyanúgy megkapja. Annyi különbsége, hogy nem $800 ugye arany és ezüst lesz benne, hanem 11 terahashnyi bitcoin bányászat azonnal. Tehát az a személy biztos most nagyon örül, úgyhogy majd utána beszélünk. Okay. What's really important about these packages is that they're flexible. Regardless of where you are financially, you have the ability to start off with a free account, buy hash power precious metals that you need, or you can start off with the silver package for $249. So you don't have to be, locked into a high package if you're not in a position to actually do that, Avisa. That's also important. Mert nagyon fontos, azt mondja, hogy ez nagyon rugalmas, ugye az egész csomagok úgy vannak összeállítva, hogyha valaki csak megtakarítani akar, akkor vásárolhat aranyat, ezüstöt free tagként. Ugyanúgy, ha egy kicsit rizikósabb dologba akar beszállni, akkor beszáll a bitcoin bányászatba, és ott is tudja visszaforgatni ugye a saját haszonját, és napi szinten emelni. Tehát a későbbiekben, hogyha úgy látja, hogy a másik embereknek tetszik az, amit csinál, akkor viszont upgrade-elni lehet az irodán belül egy ezüst csomaggal, és szépen lassan ugye, ahogy a jutalékok jönnek, jutalékból lehet fölfele emelkedni, tehát akár 30 pici dollárra el lehet kezdeni az egészet, és elég magas szintekre lehet eljutni. And the last point I want to make here, I suppose, is that there's only one package that is $50 per month. That is that one here. So $50 a month is actually $600 per year. On the annual packages, all we are doing is factoring the $600 with a membership into the annual packages. Tehát a lényeg, ugye, amit visszatértünk az ezüst csomagra, az ezüst az egyetlen egy csomag, ahol havonta kell díjat fizetni, ugye $50, aminek ugyanúgy mondtam, hogy a 25%-a az irodádban tulajdonképpen fizikai ezüstben kapod meg, és a fenntartása a rendszernek ebből a tagdíjból megy. And the important part to understand that is that if you bought the platinum package for $5,000, it does not mean that you have to buy it the next year. You only have, the next year to renew your membership, you have a choice of paying $50 a month, or you'd pay $600 year two to renew your membership. It's either monthly or annual membership, which is either $50 a month or $600 per year. You would not have to again buy the full package year 2 or year 3, etc. Tehát ugye ezt ő nem tudja, hogy én már nem mondtam, de a lényeg ugye, hogy a csomagot nem kell újra megvásárolni egy év után már csak a tagdíjat kell venni, tehát nem kell többet csomagot venni. Ha egyszer kvalifikáltad magadat, akkor utána már csak
havidíj az, ami tégedet kvalifikál mindenfajta jutalékra. Oké? Okay? Okay, now depending upon the package that people buy will determine the fast track commissions that people are actually earn. So if we work with 5, you primarily understand this slide, I think, Avisa, so maybe you like... Yeah. Tehát, ha azt akarja valaki, hogy elérje azt, hogy $100 keressen naponta, akkor tulajdonképpen attól függ, hogy milyen embereket hoz be, az ezüst csomagtól, ugye persze az $5000 csomagig, már csak a gyors bónusz lehet $275-tól, ha 5 embert, ugye a filozófia a cégnél az 5 ember, tehát az összes jutalék kifizetéshez is elegendő csak 5 ember, tehát a kompenzációs tervet majd én el fogom küldeni mindenkinek, akit érdekel, tehát összesen 5 ember mindig elegendő, tehát a Bob Proctor az, aki ugye segített neki ennek az egésznek a kialakításba, ő az egyik nagyon jó barátja, és ugye azt őt még ismerjük abból, hogy az a filozófiája, hogy taníts meg 5 embert mindenre, ő tanítsa meg az 5 embert, hogyha mindent megtanít, és egy jó céged van a kezedbe, akkor hátradőlhetsz, és akkor van egy állandóan passzív jövedelmet, tehát ahol semmit nem kell csinálnod, amikor akkor is pénzt keresel, amikor alszol. Ugye ezzel a céggel meg pluszban ott van még a bitcoin bányászat, ami naponta fizet, nekem szépen most már a 13. napja érkezett szépen a blockchain számlámra a pénz, szépen tartom nyilván, hogy hogyan érkeznek a pénzek, nagyon, nagyon meg vagyok elégedve vele, és itten egy olyan példa, hogyha elérsz, tehát igazából akkora szintek vannak, hogy itt nem akarok belemenni majd a részletekbe, mert ehhez egy külön webkonfit kell majd tartani az összes szintekről, de higgyétek el nekem, hogy nagyon egyszerűen, nagyon gyorsan lehet haladni, és pont azért, mert nem kell túl sok ember, és igazából mindenkinek szüksége van egy ilyen cégre, mert neked is, meg nekem is a pénzem 10 év múlva 50%-kal kevesebbet fog érni. És hogyha most nem kezdesz el tenni valamit ellene, akkor 10 év múlva remélem, hogy a munkaadód adni fog 2-szer akkora fizetést. Ha nem, akkor meg itt kell elkezdeni, és fölépíteni egy jó létet. Okay, Bill? And of course, people in their organization will have a mixture between people who are on free accounts, people who are on who are buying the monthly memberships, and people who are buying the annual memberships. When it comes to the annual memberships, that pay out exactly the same amount in the unit level, whether it's a gold package or a platinum package. The only difference is the fast track. So you can build residual income. Egy különbség ugye az ilyen, amikor behozó embereket, akik hálózatot akarnak építeni, igazából csak a gyors bónuszba. A Unilevel az minden szintén teljesen mindegy, milyen csomagot hozol be, az mindig ugyanaz. And maybe you'd like to touch on also the disclaimer, please. Tehát semmi garancia persze, hogy az alján lássátok, ugye, hogy oda van írva, tehát hogyha ezekkel, amiket ma hallottatok, ugye egyetlen egy garanciát vállal a cég, hogy azokat a pénzeket ki fog fizetni, ugye, ami után ugye a cég fizet. Tehát a cég ugyanaz a filozófiát vezeti, mint bármilyen más cég, vagy például már a Dubai bankban is ugyanezt tapasztalta. Tehát, hogyha ő ajánlja valakinek, hogy nyisson számlát, ő azért kap jutalékot. Tehát ez a cég is, ha te bármit eladsz ennek a cégnek, tehát legyen az bányászat a bitcoinba, legyen az arany ezüst, a cég neked jutalékot fog kifizetni. Persze csillagos ég a határ, minden ember más és más, nincs garancia arra, hogy ha egy ember eléri azt, hogy havonta keressen $50,000, hogy ez a másik is meg fogja tudni csinálni. Tehát erre nincs garancia. Thank you, Avisa. And just quickly, I'll just touch on this. We have of course, many of you people in Hungary would be familiar with Bob Proctor. From the movie The Secret. Tudjátok, ugye ki a Bob Proctor, ő a titok könyvnek az egyik szerzője. Bob has been to our office. I had an office in Panama for a couple of years. Bob has been to our office in Panama. He's invited our board to his office in Toronto. He supports us, he loves what we do, he provides us his programs for our people, but of course they're in English, just so that you know. Tehát tudnotok kell, hogy ő teljesen támogatja a cégüket. Per pillanat Panamában, meg azt hiszem Torontóban vannak irodái, és ő a céget, hogyha bementek az oldalra, rengeteg oktató anyaggal ellát,
és az olyan emberek ugye egyértelmű, mint a Sandy Gallagher vagy a Greg Reed ugyan, és a Don és a Nancy Fila, akik megírták ugye azt a könyvet, hogy a 45 másodperc alatt hogyan mutassál be egy üzletet ugye egy szalvétán, tehát ők is a teljes támogatói az oldalnak, tehát meg ennek a cégnek inkább úgy mondom. Don and Nancy Fowler, many of you people would probably be familiar with their name in Hungary. They support us very, very much. And they also give, this is a good book worth reading. I believe it's available in Hungarian, but I think it's a great training tool. But anyway, I'll leave that in your hands, and we don't need to express that now. This is. Tehát tudnotok kell, ugye, aki akarja ugye ezt a könyvet, én úgy tudom, hogy már PDF-ben meg lehet találni magyar nyelven is, a weboldalon rajta van ugye angol nyelvűn, magyarul is biztosan meg lehet találni. Nagyon jó könyv, tehát ami biztosan ugyanúgy egy kicsit megváltoztassa a szemléletedet a világ felé. So maybe Avisa, thank you so much for doing all of that. I'm here, of course, it's Saturday, I know, but if anyone have any specific questions, I'm here to respond to them while we're here, Avisa. Tehát tudja, hogy szombat van, és már biztosan lehet, hogy vannak programok, de hogyha vannak kérdések, akkor most itt a végén, akkor ezeket nyugodtan lehet feltenni. Úgyhogy ha vannak kérdések, akkor lehet írni azt hiszem a mezőben. Tell me, Bill, where I see those questions. Maybe Claudia can help you. Hi, Claudia. Okay, questions? Yes, I'm there as well. So where you see the questions is when you go to view and you go to questions. Do you see them now? I see here. Questions, okay. Okay, just a minute, I need to broaden that. Yeah. Question, exactly. Okay. Just a minute. Why it's so tiny? Yeah, it's a little bit tiny. So you go to File Options View. Under View, you see questions. Yes. Yeah, I saw that already. I see Sziasztok, yes. I show you. Okay. Okay. I don't see the questions. I see everybody, I think, understand that everything. Tehát még egyszer most kérem, hogyha valakinek van kérdése, akkor nyugodtan lehet beírni. Ha nincsen és minden tiszta, akkor meg viszont el fogunk búcsúzni, és megköszönöm mindenkinek a figyelmét és az idejét, hogy itt volt. Egyelőre nem látom, hogy írnának be. Sziasztok, okay. Bill, I think that everybody just put here that everything is okay. I don't see the questions. Okay. Well, what I suggested, Avisa, I mean, people have to think about this. You'll have a call with them. I think a follow-up call might be a good thing for us, Avisa, so I'll make myself available. Tuesday I'm flying to Vietnam to meet up with Claudia for some meetings there. Okay. But if you like to arrange a call later in the week, won't be 4 a.m. because I need my sleep, not like Claudia. I would make myself available for a call for you and your team to answer any questions that you may have, Avisa. Okay. Tehát a lényeg az, hogy jövő hét kedden utazik ki Vietnámba, de majd megpróbálnak találni egy olyan időpontot, ahol lehet tulajdonképpen gondolkoznak-e a saját coin kibocsátásán. One question I saw that some of the member asking, do you consider to have your own coin in company? Well, actually, we already have what you mean, crypto coin or gold coins. We already have our own gold and silver coins minted. But is he asking about a gold physical and silver physical coin, or is he asking about a crypto coin? Gondolom, te ugye a kriptópénzre gondoltál, mert a válasza a Billnak az volt, hogy nekünk már vannak ugye ilyen pénzek, de ezek arany és ezüst pénzek, tehát azok ami a Helios Gold ugye önt,
tehát kriptopénze nincs, és nem is lesz. Okay, I answered that you don't want now to do cryptocurrency. No, I didn't. I did not say I don't want to. What I'm saying is we have our own gold and silver. We don't have a crypto yet. We believe, I mean, if you create a new cryptocurrency, it has to be different than what's on the market right now, doesn't it? Otherwise, why would you do it? Tehát a lényeg ugye azt mondja, hogyha te most per pillanat egy olyan kriptopénzzel megjelensz a piacon, akkor annak muszáj másnak lenni, mint a többinek, és ugye, mint ahogy a bitcoin az egyetlen egy, ahol világon bárhol lehet fizetni, és ahol már ugye mindenhol nem, tehát bárhol elmész és használod, tehát nem biztos, hogy a coint, amit a cég hozna létre, mindenkinek kellene. Tehát nem zárja el teljesen magát ettől, de ugye ez egy nagy munka lenne. Okay. I mean, that is a big discussion in itself of Visa, positives and negatives, why you would do that. Certainly you can make some quick money from it, but does the world really need another cryptocurrency? I'm not too sure. Itt van egy olyan, hogy van kikerülés, azt nem értem, hogy milyen kikerülés. Here is some question, very short, I don't understand the question. Can you overload somebody? I don't understand the question, so I need a question to be, I think, just a minute. No. Okay, I will talk with this person, so lehet majd tőlem megkérdezni, mert most valóban nem értem, miről van szó, tehát nem akarom, hogy húzzuk az időt. Okay, Bill, I think that we are done. Claudia, thank you for your help in building team. Tehát tudni kell, hogy a Claudia, ugye ő mivel a legmagasabb szinten van az építésben, azt mondta, hogy bármikor elérhető, tehát lehet bármit őt hívni, segítséget kérni. Nagyon jó dolog, hogy Skype-on van élő segítségük, egy pár tagnak, aminek most már csináltuk a regisztráció, minden nagyon segítőkészek voltak. Én ilyen céggel nem találkoztam. Én imádkoztam egy ilyen céggel, hogy megjelenjen a piacon, végre imáim úgy látszik meghallgatásra kerültek, és én nagyon örülök, hogy megismertem ezt a nagyszerű embert, és gondolom, hogy ha nektek is ez tetszett, és akartok a csapatunk tagjai lenni, akkor lehet kapcsolatba lépni azzal, aki benneteket meghívott. Okay, Phil. Igen. Good night to everyone. Thank you, Visa, and good night to everyone in Hungary. Have a wonderful weekend. Bye-bye. Sziasztok, jó éjszakát. Yes, köszönöm, eh? Yes.